fel tudunk mondani, viszont a gyerekek nem. Ha a tanáraink nem tüntethetnek, majd akkor mi diákok fogunk? Újra utcára vonultak a tanárok, most egy olyan törvény ellen tiltakoznak, ami teljesen átalakítaná a státuszokat. Egyrészt jelentősen megnőne a munkaidejük, bárhova átvezényelhetnék őket, nem kritizálhatnák az oktatási rendszert, és még az eszközeikbe is belenézhetnének. Sok szülő pedig attól tart, hogy a szigorítások után még kevesebb tanár maradna az iskolákban. A gimnáziumban közel 80 fős tartástületből több mint 30-an mondták, hogy biztosan felmondanak, hogyha ez hatályba lép. Azt gondolom, hogy nagyon találó az, hogy bosszú törvénynek nevezzük, tehát hogy valahogy a tavalyi évre adott reakciónak tűnik, leginkább a megszorításokat és a folyamatos szankcionálást és retorzió alkalmazást látom ebben a törvényben. Az emberi jogaimat is megnyírmálják azzal, hogy például nem nyilatkozhatok úgy, ahogy én szeretnék, és én úgy gondolom, hogy ezt nem fogom tudni így folytatni akkor, pedig nagyon szeretném. A hatalom meg akarja mutatni, hogy erősebbek nálunk, és ez az a baj, nem látják át, hogy nem csak velünk pedagógusokkal szúrnak ki, hanem a diákokkal. Nagyon frusztráltak a tanárok. Nekünk a matek tanárunk bejelentette, hogy őt nem engedik, hogy félállásba dolgozzon, vagy megszavazzák ezt a törvényt, akkor azon elhagyja a pályát. És nagyon vacak lesz, hogyha egy matek tagozatosnak elmegy a matek tanára. Nekem az édesanyám is pedagógus, és a nyugdíj előtt el, és azt látom rajta, hogy össze van törve ettől a helyzettől, hogy ahelyett, hogy egy 40 éves pályafutás végén azt érezné, hogy sokat tett gyerekekért, úgy megy nyugdíjba, hogy így az egész szakmájában csalódnia kell. Eddig is nagyon sokat helyettesítettünk, és egyre több. Egyre hetente csak rosszabb lesz folyamatosan. Több tanárt is már szeptember eleje óta keresnek, most ugye április vége van, és még nincsen. Most mondanak fel újabb nyelvtanárok például, akiket egész egyszerűen nem tudnak pótolni. Tehát ha nem változtattak, ha nem csinálnak egy életpályamodellt a pedagógusi szakmából, hivatásból, akkor nem lesz, aki tanítson, alapszinten sem. Gonoszság, hogy átvezényelhetőek leszünk másik intézménybe. Gonoszság, hogy szakmai véleményünk többé nem számít. Megszakad a szívem, mert egy agyra kényszerítenek, hogy ott hagyjam a hivatásom, és ott hagyjam a gyerekeket. Ezen a saktáblán, ahol a jogot írjátok át, és állítjátok magatok mellé, ahol minket könnyen leverhető parasztoknak néztek. Ennek vége! Gyertek velünk, és induljunk el most a Karmelitához, ahol jelenleg kordonbontás zajlik! Szabadság! Szabad oktatás! Szabadország! Szabad oktatás! Szabadország! Szabad oktatás! A rendőrök közben paprika sprével osztották a tömeget. Teri, bekaptad? Becsüljétek meg a tanárainkat! Konkrétan lefújtak a rendőrök? Nem látszom már. Csak a sprét látszom. Engem meg a Hajnal Miklós képviselőtársamat fújtak arcon. Meg még egy jó pár embert itt körülöttünk. Pepperoni! Csípős, kellemesen csípős, az Orbán számát intézítette. Ugye én is újságíró vagyok, magyar hang, és teljesen váratlanul jött a felhő. Nem is figyelmeztettek? Semmi, nem volt figyelmeztetés, egy szó sem volt. Megindult egy rendőr, egy erősítő csapat hátulról, és aztán jött a felhő. Amint a könnygáz befújták, akkor hirtelen mindenki szétszélett. Szóval nyilván ez is volt a céljuk, csak ez azért szerintem egy ilyen tüntetéssel szemben semmiképpen sem arányos fellépés. Konzultálni jöttük! Konzultálni jöttük! Kismarac engedbe! Nem fognak győzni a tanárok, addig nem fognak győzni a diákok, addig nem fognak győzni a katások, amíg a rendszer alapjait nem változtatjuk meg. A rendszer kell támadni. A bosszú törvény sem csak a tanárokat, és a bosszú törvény sem csak a diákokat támadja, hanem az egész társadalmat támadja.